én úgy gondolom, hogy ezt a tegnapi Witcher 4 tech demót, ami egyébként a gameplay-jel is tele van, ezt meg kell nézzük. Ugye jön a Witcher 4, nem tudom, hogy ki tudja és ki nem. Először lesz az elején egy rövid trailer, utána 1-2 percet beszélgetnek, és utána mutatnak gameplayt. Én ezt tegnap megnéztem, és legalábbis a felét, mert úgy gondoltam, hogy majd együtt megnézzük a végét, itt valahol ezeket már nem láttam. Én amit láttam belőle, az a durva, hogy ugye átálltak CD Projekt Redesek az Unreal Engine-re. Tehát a Cyberpunk például az még a saját engine-jükön ment, viszont ez már nem. És az Epic Games is segít nekik, mivel ugye az övék az Unreal Engine. És ebben a játékban lesz egy csomó olyan innováció, ami más játékban még nincs. Egészen elképesztő. Majd meglátjátok a gameplayt. Ez egy ilyen animáció igazából, szóval ebben sok gameplay nincs. Lényegében semennyi. Nem fog mikroakadozni, mert arra is van egy technológiájuk, és majd azt is megmutatják. Képzeld el, hogy tudnak erőforrás spórolni. Nagyon durva. Na itt lehetett tudni, hogy ez Witcher egyébként, mert a tegnapi bejelentő alatt még úgy annyira találgattunk, hogy aha, ez melyik játék? Mert hogy egyébként egy ilyen event keretein belül mutatták. De azért itt, amikor így a coint láttad a földön... És nektek mi a véleményetek, hogy női főszereplő lesz? Nő lesz a main karakter a Witcherben. Hogy álltok ehhez hozzá? Én amúgy adom. Én nagyon adom. Na itt beszélnek pár dologról, hogy milyen technológiai újdonságok jönnek, de úgyis elmondják közben, szóval folytassuk a gameplaytől. Jó? Sziasztok mindenkinek, na ezt nézzétek. Nézd, még a kontroller is ott van a kezében, hogy... This is a technological showcase set in the world of The Witcher 4. És amúgy nekem amilyenkor feltűnik mindig, hogy mitől alap PS5-ön, ez nem a PS5 Pro, alap PS5-ön 60 FPS Ray Tracing-gel. Ezzel vannak kétségeim, hogy amúgy nekem mindig a karakteranimáció, amiből lejön, hogy mennyire minőségi egy game. Hogy nem tudod, az alap ilyen alapfutás, meg alapgoogolás. Sajnos ennél feljebb nem tudom tenni, egyébként 4K-n van. Én nem tudom elképzelni, hogy alap PS5-ön 60 FPS Ray Tracing-gel fusson valami, pláne valami, ami így néz ki. Jó ég! So Ciri and Kelpie, they're perfectly 4K-n synchronized van. when mounting from any angle and Nem speed. túl jó egyébként a minősége a And videónak. we also support Vagy- full motion movement on Vagy amúgy tényleg 4K a videó, és ennyit tud PS5-ön. Kelpie. Tehát ennyire... So controlling her feels realistic and grounded.
Nagyon-nagyon jól néz And there are ki. also some really nice improvements to our Unreal Édes Chaos Istenem. Flesh Solver. And these machine learned Azt nézzétek, deformations. ezt figyeld! So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance there. Micsoda? Oké. Igen, ezért már bejelentkeztek más kiadók, hogy ezt akkor vinnék. Hol a péló? Biztos egy lány. Ez egy nőstényló. Na és akkor itt fognak arról beszélni, hogy egyébként ugye rengeteg fa van, meg növényzet. És hogy tudják az erőforrást egy kicsit optimalizálni. And foliage is a huge piece of that puzzle. So we are excited to introduce nanite foliage. And in order to achieve gorgeous foliage density, amikor kérdezik, hogy miért nem fut egy GTX 1060-on, we believe that a new idea was needed. So instead of the same card approach we've used for the past 20 years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle. Úgy vannak összerakva a fák. They needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation in nanite. It's volumetric, it's fully 3D, it is super fast to render. And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows. Ha messze vagy, akkor is úgy látod, minthogyha, de közben nem. És mindjárt el is mondják egyébként, hogy tudnak. Azt hiszem az itt volt, addig láttam, ahol megmutatták, hogy ezt nem mutatták meg. Hülye vagyok? Hogy igazából a fák, azok nem levelekből vannak összerakva, hanem ágakból. De majd mindjárt arra is rátérnek, szerintem. Nem tudom, hány ilyen város lesz a játékban. Nem, ez nem lesz 60 FPS sima PS5-ön. Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade and mining. It's one of those places where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands. It's also where Tsui took on her current contract. Kajtek, let's leave. Még magyar is van. Na jó, az ilyen AI fordított. Ez itt a piactér. Hogy bírna el... Nem értem, hogy bírna el ennyi NPC-t egyébként. Én ezt nem értem. Ez amúgy szerintem eddig a legjobban kinéző játék, amit láttam. Nem? Volt ennél szebb játék? Nem emlékszem rá. Guys, notice how responsive the world is. Character actions directly affect what happens around you. Sometimes even setting off chain reactions. Everything is working together. Láncreakcióban vannak a karakterek, az NPC-k. Minden együtt működik. Oh, look at this poor gentleman being taught how to fly by an angry innkeeper. Repülni tanítja. Azt a rohadt. Okay, so this is the guy who gave the series quest his own. Like you probably suspect, he has his own agenda in all of it. Igen, azért azt ne felejtsük el, hogy alul ki van írva, hogy ez egy tech demo. Tehát, hogy... Azért ezt lehet, hogy el kell osztani kettővel. De ha PC-n akár így néz neki... I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt, I found not one speck. Szóval akiktől elvette azt az érmét, azok hozzájöttek volna. Meg akarták ölni. Kavir's smuggling trade is of no concern to me. Shush, shush, shush. The manticore that flattened your cart and devoured your men? Quite the opposite.
Az Oblivionban sok minden nincs. No, them winged hellspawn dwell in the arse end of Creighton, not here. While Siri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace. Why don't we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers. Na mit csinálnak a halárusok? We'll find none fresher. Rugged lady's after one of them. Get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest? Into seeing something more. Got mackerel cod, all Brexit's finest. And there is tons of tech at play here, even in this simple market stall. Metahuman tools, improved Unreal smart objects, chaos cloth, and more. Yeah, and all of this exists to make sure that the Chaos gapping ruha. quality between Siri and NPCs is as small as possible. Yeah, and closing that gap, Siri és az it's not just NPC-k about közötti fidelity, különbség a right? lehető Also legkisebb authenticity. legyen. Tehát, hogy They should annyira react ki to akarják changes in the dolgozni az world around NPC them. karaktereket is, mint a But the főhőst. prisoner in Mi a Pillar isn't fasz? exciting enough for Valgrest. Let's grab everyone's attention with a circus. Bohócok. Napvex a színpadon. But the great performance deserves a huge crowd though. Let's crank it up. Aha, nagyon jók ezek az open world gémek, ahol ennyire él. Nekem, és nekem is egyébként eddig, ott vagyunk Körcsin barátommal. A Red Dead Redemption 2 volt olyan, hol így voltak annyira érdekes NPC-k, akikhez random oda mentél, és így érdekelt, tudod. Talán a Cyberpunkban is volt azért egy-kettő. Over 300 animated skeletal mesh agents all going about their business. And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way. You are right. That's the open world. Jó, azt ne felejtsük el, hogy tényleg lehet, hogy nézhet ki így, és működhet így, mert egy csomó innovatív dolog, ami most jött az Unreal Engine 5.6-ban, az ebben a játékban lesz először. We are making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic. Epic-kel is közösen dolgoznak, nyilván belővék az Unreal. In a new generation of open world RPGs, and I'm so proud of what we accomplished so far. We are too. Császín. Ez mobil játék, igen. So we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans. Minden Witcher fannak egy kis ajándék. A first look at La Nexeta. Jó! Iges sárkány. Onward, Kelby. We've worked. Oké. Figyelj, ez alapján város. Tényleg csak egy tech demo? Oké. De azért azokkal az újításokkal, amiket hoz az új Unreal Engine, én nagyon várom. Az meg. Tehát, hogy haver. You're gonna explore the world on horseback. Én azzal kapcsolatban vagyok tényleg egy kicsit így, nem tudom, hitetlen, hogy PS5-ön 60 FPS Ray Tracing, az nagyon nagy vállalás. De város. Witcher 4, város.